Na jó reggelt kívánok, gyerekek, bátyja megérkezett, bátyja most kelt fel, üdvözlök minden egyes Károlyt, üdvözlök minden egyes hajléktalant. Találjak be, mi lett eszed magad, te csöves Krisztófer, Kolompár, hallod? Ez a név, hogy Kolompár, leigazolnak, hallják meg a BKV-sok. Ott kapsz 3 évet, csak azért, mert Kolompárnak hívnak téged. Kolompár, az egy tengeri cigány! Takarodják a vonalból, öcsém! Itt csak hónajszagúak vannak. Na, veszek egy ladát. Ez itt a Morning Show, szól a rádió. Ez itt a Bajnok Show! Mi van, öcsém? Reggel korán felkeltek, úgy lenyom a DNS. Álljál falhoz, fiam! Na gyereke! Ketchuposan keltem fel, te mert aptena, ilyen jó kedvel. Ne vegyétek el a jó kedvemet, te puja! Na, talbaktáló, fasszag, talbaktáló, hónajszag, tambaktáló, szájek, ríszakorom, te tambaktáló, vikodorom, nájki ríszakó. Szabaktáló, tavasz. Gyerekek, milyen kocsit vegyek? Csak annyit írjatok le, hogy milyen kocsit vegyek. Te mert aptán lealkudom. Nagyon meleg vagyok, specialista vagyok, lada specialista. Na. Használt autó. Csak azt írjátok le, hogy milyen kocsit vegyek. Csak azt írjátok le. Brandon, Tavesz, Baktáló, Bódi, Krisztián, Tavesz, Vitu, Muropral. Milyen kocsit vegyek? Kálai, Krisztike, te is itt vagy, tegyem alá. Trap, prap, prap. Csibidi, papa! Milyen kocsit vegyek, öcsém? Ladát vegyek, Krisztián, Leveik, te voltál legelső ember, gyerek, megírta. Te mert attól veszek egy ladát. Várjál, Dévó, Fiat, várjál, Hyundai, Jaguar, Kia, Lada. De mit akarsz, testvérem? Zsigulit akarsz? Vagy mit akarsz? Mondjad, Zsigulit? Te mert adtad a Zsigulikát? Mi kell? Ladát vegyél, testvérem. De milyen kell? Zsiguli? Mi kell? Lada szamara? Mi kell? Csóró. Lealkudom, te mert adtad a... Kombi. Kombit? Dögös Robi, azt a ladát vegyek. De mit vegyek, bátyja? Kombi. Zsigulit? 07-es? 1002-es? Mi kell? 1002 speciál. Ford, Granada, Audi-t, hívjál már fel, drágám, Bentley, Ferrari-t, Mercit, IMG-t. Várjátok, most már Lada van, te mert adtam a Zsigulit, 2107-es. Várjál. Veszek egy 1005-öst, csak azért olyan fasz van adtam, mint Zsigulival lengétcsillapító. Te már adtana? Na. Gyerekek, keresés, 144 darab. Te már adtana, most az egészet fölhívom. Jaj, 150 000. Fű, várjátok, vettem egy láncot közben. Ezt a láncot vettem most meg. Pillanat. Halló, szia bátyám! Na ez a láncod? Aha, 77 gramos. Mennyi? 77 gram. Hát ez a nagy. Ez észrevett most. Mennyi ez? Ez Vadi új, most észrevett, Vadi új. Mennyi lé? Mi? Mennyi lé? Mennyit vett? Mondjad. Tegnap jó? Hallod? Nincs nagyobb? Az a 140 grammos, amit mondtál? Most nincsen jobb. Hallod, amit most vettem tőled, ezt a 110 hány gram volt? 18. 111. Mennyi? 111. Ez 118, nem? A 118, nem tudom, te fel tudomásom volt. 118, hallod? Hallod, bátya, nekem nem bírjuk ezt valahogy bevezélni? Nekem ez nem kell, nem is hordom. Jó van, te jó van. Hogy csináljuk? Másikra becserélem, jó?
Becseréled nekem majd, mert még dobok mellé, bátya. Mire? Hallod? Most ez a lánc, amit most küldtél, ez nagyobb, mint ez, mi? Hú, nagyon szépet mutat. 77 gram. Nagyobb, mint ez, vastagabb, mi? Aha, vastagabb. Hasonló, mint ez kicsit vastagabb. Aha. Ja. Most ettől nagyobb? Nem sokkal, de 77 gram. Ja, de 120 gram majdnem. Hát azért mondom, már duplája majdnem. Ez 77 és hogy... Hallod, a 138 grammos hol van, amit mutattál? Eltett. Eladtad, mi? Igen. Hallod, a nagyobbat nézzél már, nekem 77 gram kicsi, tudod, csak ilyen 150-től teszek a nyakamba, 120-tól 300-ig, tudod, bátya, 80 gram. 300-as kéne? Igen. Ez a 140 grammos kell nekem belőle. 140 grammos. Jó, tesó, hívlak. Ha lehet, hogy jön, akkor hívlak, jó? Jó, tudod, bátya, fizetőképes vagyok, tudod? Tudom, tesó, tudom. Tudod, nem variálok, te, mert attana. Oké, maradok. Tiszteljétek a gyöngyösi cigányokat, öcsém! Ki a Károly? Jó van, tesó. Na imádlak, bátyám, ha hívlak, jó? Jó van, testvérem, oké. Na imádlak, hello. Szia. Olyan pujárók hívnak fel, hogy Brendonkám, testvérem, kell arany? Honnan kérek 3 kilót most kölcsön? Verje meg a jóisten. Mi? Fű, nagyon szép amúgy, bazd meg. 77 gram. Hát, kicsi, 77 gram, mit csinálnak vele? Egy karkötőm 80 gram. Váltok. Ja, ő is mondta kicsi. Kicsi, 70 gram. Halló, jó reggelt kívánok, itt pattanás. Igen, tessék. Halló, jó reggelt kívánok. Tiszteletet, szeretnék érdeklődni az autó iránt. Igen. Megvan még? Persze, megvan még, igen. Hadd kérdezem már meg, hogy mit lehet róla tudni a leíráson kívül? Még egyszer, mert nem értem, mert... A leíráson kívül mit lehet róla tudni? Nem értem, vízhang. Vízhangzik. Akkor várjon egy pillanat. Ha. Most? Kicsivel jobb, mert én is jöttem már épp. Jó. Most mondja. A leíráson kívül mit lehet tudni az autóról, uram? Hát 2107-es, Igen? 27 éves az autó, 90-es kiadás. Mit akar még Csak. tudni róla? Azt hittem van 50. Nem fiatal autó, használt. Nem fiatal. Hadd kérdezem már meg, autó közelben van most? Nem, mert dolgozok. Nem, mert Itt dolgozik. vagyok a Nem, munkahelyen. nem tudsz oda menni az autóhoz? Mondom, dolgozok. De hol vagy most te? Kicsit lehetetlen, tessék. Mikor tudnál oda menni az autóhoz? Hát mert hogyha csak hazaérek. Ez hány sebességes? Hány sebességes ez? Sebességes 5. 5 sebességes, de azt akarom megkérdezni, hogy veszi mindegyik sebességet? Hát a váltójával nem volt még gond, se a motorjával még fúrni se kellett. Nem kellett fúrni se? Gyárilag 90 lóerős, így van. Melyik teszik ott a ragasszázon? Azt nem az enyém. Apósomé volt, én nem tudom. Apósodé volt? Apósodnak a számát nem tudod adni, hogy beszéljek vele? Nem, mert ő teljesen az autóval nem foglalkozik, beteg, azért kerül. Ja, értem. Az autó eladásra. Hallod? Rá van bízva. Van ott közelben valahol valami ablak, vagy valami? Nincs. Nincs semmi? Törhető? Van ott valami tégla, vagy valami? Ásó, vagy valami? Mert? Van ott valami? De hol? Ott a közeledben? Valami kő, vagy valami? Nincs. Mert? Nem tudnánk nekem keríteni? Fejbe kéne valakit vágjál nekem. Ja. Megtennéd? A rák egyek ki a szívedet. Hát nincs autó közelben, mit csináljak vele? Jaj, specialista vagyok. Zsiguli. Szegeden van. Gyerekek. Nincs autó közelben, mit csináljak vele? Háziba vagyok még, Krisztiánmo. Vedd már fel!
Nem veszi fel a csoró. Várjátok. Adok én neki. Andó 0620, andó járási bíróság, andó kispesti temető, andó palotai. Gyerekek, fix összeg van, te már raptan a fix összeg. Tessék. Halló, jó reggelt kívánok, kihez van szerencsém? Ön ki? Tiszteletem, én Pattanás vagyok a Mobil ZRT-től. Én pedig Hajnal Katalin vagyok. Miben? Tiszteletem, hölgyem. Hát nagyon jó hírrel szolgáltatnák igazából, így délután. Én Pattanás vagyok a Mobil ZRT-t, és mondanám a számát 0620 398 46 26. Gratulálunk, 150 000 forint boldog tulajdonosa lehet. Akkor most mondom önnek, rossz a szám, amit hívott. Nekem nem ez a számom. 0620 398 45 26, nem? Ez az előbb 46-26-ot mondott. 45 26. Így van, az előbb 46-ot mondott. Elnéztem, hát itt már tudom, hogy jó számot hívtam. Ja. Elmondhatom, hogy mit nyert, vagy hogy nyert, vagy mi? Nem szeretnék nyerni, akárhonnan is telefonál, köszönöm. A faszom verjem a szál! Kérjél bocsánatot akkor! Kérjél bocsánatot! Nem kell a pénz az embereknek! Nem kell a pénz! Am kérjél bocsánatot? El is kapcsolta. Am kérjél bocsánatot, most már felhívtalak. Dikta meraftana. Az ember ad jó szíven, azt nem kell. Verje meg a jóisten a fejedet, mások meg meghalnak éjjente. Prikezsia. Kész prikezsia vagy. Hú. Ennyit baszni. Ennyit baszni reggelig. Csibidi papa! Talbaktáló hónajszak, talbaktáló iPhone 7 Plus, talbaktáló hangszóró, talbaktáló császó, talbaktáló gyufa, talbaktáló száj stekcarcú, talbaktáló száj kalács képezetűek!